Well, hello! Ebben a videóban én el kell kapjam az egészet, ha nem, akkor én megeszek egy nagy csípős paprikát, amit a videó végén látni fogtok, hogy megeszem. Vagy, ha őket elkapom az egészet, mind a négyet, akkor ők eszik meg. Felvágva. Vagy nem, mind az egyikük egyet. Szóval, ja. Én egy biciklivel fogom elkapni őket, mert azért van előnyük, hogy menjenek. Nem fogom másképp elkapni őket, de... És 20 percem van rá, ha nem, akkor is kikapok. Na kezdjünk bele! Na itt vagyunk. Most várjuk búcsúvadászt. Mi? Várjuk búcsút, igen. Ó, hát ezt nem kéne videózni, mert döglött kecske szerintem. Én oda bemegyek, és videózom, hogyha jön. Még nem jön búcsú, de várjuk. De videózom valamennyire, hogy lásson. Ja, és amúgy iratkozzatok fel, meg lájkoljátok. Leálln búcsúnak egy kicsi kenyere. Szegény éhezik, nem etetik otthon szegényt. És igen, ezért iratkozzatok fel. És like. Most jön. Most jön. Ott a biciklista. Ott a biciklista. Bácsitól nem látszik, de ott van. Ott van. Ott van. De szép. Csöndbe kell lenni, mert itt van búcsú mellettünk. Ott ment el. Na, csöndbe kell lenni. Golden Night, ej! Pattogatott kukorica. Jó. De arra hátra feldobjad, mert akkor azt hiszi, hogy hátrébb vagyunk. Dob. Most jön be. Oh, the right and pizza. Nehezebb a kiút, mint a beút. És a kint vár. Várj, csönd be. Hallgass. Hallgass már. Ott megy el. Megy el felé. A bicska a zsebembe. Ő fut tőlünk. Nem fenyegessük meg. Az majd egy másik videóban lesz, de az majd... Nem őt fenyegessük, hanem a bicikliet. Igen, Kiszűrjük a kereket. mind a kettőt is. Igen, majd a robotunk... Faszom! Geci! Egészen a végig. Annyira bekertem egy kukoricát. Bazd meg, itt mi történt? Itt feküdt a medve. Szedek egy kukoricát, és többé hátrafelé. Azt mondja, hogy hátra ment. Megy a felmentel. Megy a flashbang. Boom, flash! Aztán majdnem kikaptam a belemet, keci! Megtaláltam, faszfej! Meg vagy. Oh. Az ott van! Elbújt!
Nem, mert... Búcsú! Csongi, fussál, ne egye meg a paprikát! Lopd a biciklit! Na, elsétál vissza. Hogy kapod-e? Nem tudom, de én annyit szenvedtem a futásra. Ez még sokat fizetsz nekem. Meg a nézők. Gyerekek, eltüntessük a maradványokat. Na. Nem történt semmi. Nem fogom elkapni. Jó, akkor egy kukoricát. Nem szabad. Mit? Au! De miket el kéne kapja. Ez van. Add ide. Menjél meg, akkor kap paprikát! Kell egy csípős paprikát, menjél! Búcsú autó, meg fogsz halni. Csú, milyen sáros lett a cipőm maja. Mamma mia, Luigi. Nem egy. Egy? Mi van, ha mind a hárman? Próbálj Nem. elkapni 5 biciklit. De akkor így is meg kell egyed a paprikát. Másképp nem dillelek. Csak egy falász belőle. Gyerekek, És amúgy is Csongi fog el. Nem. Ó, basszus. bocsánat, nem gyerekek. Hölgyek, felnőttek. Na, Igen. ez nem érdekel. Igen, fehér népek, sránkák. No, De videózza normálisan. Ezt állít meg. akkor. Állíts Honnan meg, búcsúkám kezd. eszik? Még egyszer. Mit akartál mondani? Hölgyek, fiúk, fehér népek, leánkák. Honnan búcsúkám eszik finom, csípős paprikát. Igen. Még játszani akar. De hogy kapjam el? Ragd le a biciklimet valahol a kezdőn, én nem tudok így elkapni. Tedd le valahol arra a szájra a biciklis, te vedd, de a tiédet, vagy az enyémet. Nem! De. Ne vegyél biciklit, én sem fogok! Ja. Ja. Gyerekek, Halljátok? egy tipp. Fogd meg. Sőt, Fogd meg azt. mutassad be, hogy ezt nem szabad. Ezt nem szabad szedni. Ezt tudjátok, mit érdemel? Igen, az egy vép volt. Igen, ha nem tudjátok. Volt. Ne is tudjátok, mi az, mert az rossz a tüdődnek. És ilyen tüdős rákos leszel, mint mi? Vagy én, igen. Igen. Én, Mert a cigize. Csongi, én esküszöm, feladom, inkább megeszem, mert itt már nem foglak megkapni. Itt voltál? Nem áll. Ezt elköztem volna. Nem láttuk volna meg. Abba a fasz gyerek. Na, Én most eszek. jelentke. Na, büntetésül megeszek egy egész csípős paprikát. Ha beléhalok, bá a temetésemre jöjjön el minden egyes feliratkozón. Majd küldünk, hová kell menni. Ja, szerencsét. Baszott túlcsi. Ezt nem bírom ki! Érzem a mindenhol. Oké. Következőleg nem merek veszíteni. Leszedjük a zöldet. Jaj. Nem tudom leszedni ezt a zöld cuccot. Tetejéről. Oké. Jó, vége! Iratkozzatok fel, lájkoljátok az évekbe!